Üdvözlünk a WatchMojo Magyarország csatornáján, ahol ma az Unibet támogatásával a 10 legerősebb katonai hadsereget mutatjuk be nektek. China perceives the US increasingly as a threat, and it wants to find ways of countering the United States, which operates as the premier power broker in Asia. Sziasztok, én Zsombor vagyok, és ebben a videóban több szempont figyelembe vételével rangsoroljuk a különböző országok harci felszereltségét. A szempontok közé tartozik az aktív szolgálatot teljesítő katonaság és a fegyvertárak száma is. 10. Pakisztán. A pakisztáni hadsereg nagy létszámmal működik, aktív szolgálatot teljesítő állománya a világ egyik legnagyobbja. The nation has one of the strongest military forces in the world and plays a key role in South Asian affairs. A félkatonai szervezetek a pakisztáni hadsereget, a haditengerészetet és a légierőt segítik, és igen nagy hatalommal és befolyással bírnak az ország belpolitikai szféráját tekintve is. Now, Pakistan has swung between civilian and military rule since its independence from Britain in 1947. Sőt, előfordult már a történelem során, hogy a pakisztáni hadsereg átvette a kormánytól az irányítást egészen addig a pontig, ameddig Deep State jelenség alakult ki az országon belül. A katonai Deep State jelensége a létesítmény néven ismert, és nem egy puccsot hajtott végre az évek során, miközben Pakisztán bel- és külpolitikáját is irányította. Pakistanis have spent more than 30 years under military rule, and it has had a big say during civilian rule too. 9. Törökország. Törökország haderejét a szárazföldi hadsereg, a légierő és a haditengerészet adja, amelyeket a vezérkari főnök felügyel. This is an exercise where we can show our capabilities in full context in every front, in sea, air, land, and the combination of them. Ideológiájuk a kemalizmus, más néven a hatnyíl eszméit követi. Nevét Mustafa Kemal Atatürkről, a köztársaság alapítójáról kapta, hat irányelve pedig a republikanizmus, a szekularizmus, a nacionalizmus, a popularizmus, a forradalmiság és az etatizmus. Törökország hadseregének létszáma jelenleg több mint 350 000 fő, a NATO tagságnak köszönhetően pedig az ország védelmet élvez az aktív fenyegetésekkel szemben. Mindemellett a NATO szövetségeseivel kötött nukleáris megállapodásnak köszönhetően az Incirlik légitámaszpont nukleáris fegyverek készleteit is tárolja. He said joint drills like FS 2022 are especially important at a time when the world is going through major political, economic and social changes. 8. Japán. A japán önvédelmi haderők az ország katonai szolgálatának minden ágát felölelik. The country's self-defense forces are among the most technologically advanced on the planet, but have not been involved in any conflict since their formation after World War II. 3 haderőnemből áll, amelyek a II. Világháború után alakultak. A japán szárazföldi, tengerészeti és a légi véderő. Since then, pacifism has become a part of post-war Japanese culture. A japán hadsereget kapitulációra kényszerítették 1945-ben a Douglas MacArthur tábornokkal kötött okmány aláírásával. De 1960-ban fordult a kocka, miután az amerikai-japán biztonsági egyezmény lehetővé tette az önvédelmi haderők megalapítását. Japán 250 000 fős hadserege azóta szorosan együttműködik az Egyesült Államokéval. Once arch enemies, Japan and the US are now among the closest allies. Tokyo is also trying to amend its constitution in order to have offensive military capabilities. 7. Oroszország. Bár Ukrajna orosz inváziója súlyosan befolyásolta az ország jelenlegi katonai státuszát, Oroszországi a világ egyik legerősebb és leghatásosabb hadereje hadi történelmének köszönhetően. How is the Russian army holding up right now? Not very well. According to the British Ministry of Defense Intelligence, they have lost 25% of the invasion force that they have committed to Ukraine. Tagadhatatlan, hogy Oroszország kulcsszerepet játszott olyan konfliktusokban is, mint a napóleoni háborúk, vagy mindkét világháború. Napjainkban a volt Szovjetuniót jelentős atomhatalomként tartják számon, hadseregének létszáma pedig meghaladja az 1 milliót. Russia's army has always had a fairly brutal way of warfare. We saw this in Afghanistan in the 1980s, in Chechnya in the 1990s and early 2000s, and of course in their intervention in support of Bashar al-Assad, Syria's dictator, from 2015. A katonai erők további 2 millió fővel gyarapodtak, az ország katonai kiadásainak éves költségvetése pedig a maga 61 milliárd dollárjával a 4. legmagasabb a világon. 6.
Franciaország. A francia fegyveres erők mindenhol jelen vannak, a zsandarmőrinek, vagyis a francia rendőrségnek, a francia hadseregnek, a haditengerészetnek, illetve a légi és űrhaderőnél állomásozó katonáknak köszönhetően. The academy was set up by Napoleon in 1802. Students flock here to become the future elite of the French army. Védelmi költségvetése az egyik legnagyobb az Európai Unióban, csak az unión belül a legnagyobb összhaderővel ők rendelkeznek. Az ország múltbéli hódításai és katonai ereje legendásak, jelen pillanatban pedig hadseregük 11 000 aktív főt számlál. Lieutenant Tanguy is one of roughly 5,100 soldiers deployed by France as part of Operation Barkhane, a mission to fight Islamic extremism in West Africa. Elsődleges célja népének védelme, valamint a NATO tagjaként a nukleáris agresszió elrettentése világszerte. Ötödik, az Egyesült Királyság. Ő felsége fegyveres erői védik az országot, és Franciaországhoz hasonlóan történelmileg is nagy szerepet játszottak a jelenlegi Európa kialakulásában. We shall fight in the fields and in the streets. We shall fight in the hills. We shall never surrender! A brit királyi haditengerészet legendás hírű. A nemzet hadserege és a királyi légierő pedig támogatja a királyság önvédelmi, békefenntartó és humanitárius erőfeszítéseit. We've got to take a bit more risk to embrace technology in a much stronger way so that we're an even better armed forces to support this amazing nation. Az Egyesült Királyság nagy tartalékállománnyal is rendelkezik. Ennek létszáma megközelíti a 40 000 főt, a hadseregé pedig a közel 200 000-et. Mindezek mellett Nagy-Britannia a világ 5 legelismertebb nukleáris nagyhatalmának egyike, és a NATO egyik vezető tagja. Negyedik, India. Számos szervezet támogatja India 3 fő katonai ágának a megosztását. Surrounded by hostile neighbors, India has fought numerous wars to protect its border. To deter any future conflict, the Asian nation has built one of the world's most trained and powerful armies. India hadereje a szárazföldi haderőből, a légierőből és a haditengerészetből áll. A létszáma a második legnagyobb a világon 1,5 millió fővel, és további pár millióan várakoznak még a tartalékállományban. Soldiers have previously been recruited by the Army, Navy and Air Force separately and typically serve for up to 17 years for the lowest ranks. Az ország sorkatonai szolgálatának hiánya jelzi, hogy Indiái a világ legnagyobb önkéntes hadserege, amelynek éves költségvetése meghaladja a 69 milliárd dollárt. Ez szükségessé teszi a katonai eszközök hazai gyártását, mivel India a védelmi alapanyagai nagy részét más országokból, jellemzően Oroszországból és az USA-ból importálja. This was a wake-up call for India's military, which has begun to rapidly update its air force with aircraft from France, Russia and the United States. Harmadik, Izrael. Az izraeli védelmi erők hadserege talán kisebb, mint a listán szereplő többi országé, de kiváló képzettségének és hatalmas szaktudásának köszönhetően sokszor bizonyította már a rátermettségét. For 72 years, you've heard our story. Tiny country surrounded by enemies, surviving against all odds. Szólnak hírek arról, hogy az izraeli hadsereg rendelkezik nukleáris adottságokkal, de az ország szárazföldi, légi és haditengerészeti ereje mind-mind képzett szakemberekből áll. Israeli citizens are required to serve in the military. Most soldiers are drafted at the age of 18. A sorkatonai szolgálat Izraelben azt jelenti, hogy az ország minden állampolgára kész megvédeni a hazáját, hadserege pedig a nagyszámú női haderejéről is híres. It was something I was sure that I was going to do. It's a challenge for girls to be here. I knew that I wanted to be a combat soldier. I'm here to motivate others. Az ország harckocsi, repülőgép és más egyéb jármű arzenálja is igencsak széles, főleg a régión belül régóta fennálló feszültség miatt. Második, Kína. Jelen esetben hadierő tekintetében a kínai népi felszabadító hadseregről, nem pedig a kínai köztársaság hadseregéről fogunk beszélni, amelyek közül az utóbbi a Kína melletti szigeteket, köztük Tajvánt is védi. Today the Telegraph is on a military base in southern Taiwan, where the army is demonstrating its ability to defend the island. A népi felszabadító hadsereg a kínai kommunista pártot védi, és a szárazföldi, légi, rakétás, haditengerészeti és stratégiai támogatottsági erőkből állnak. Védelmi költségvetése az USA mellett a második legtöbb, 2 millió fős hadserege pedig a legnagyobb a világon.
The buildup is aimed at meeting Beijing's goal of having a world-class military by 2049, the 100th anniversary of the founding of the People's Republic of China. Tank és tengeralattjáró flottája szintén az egyik legnagyobb a világon, az országnak pedig a jelek szerint esze ágában sincsen megállt parancsolni harci uralmának a világ egyik legbefolyásosabb szuperhatalmaként. To make that China dream a reality and achieve the Great Rejuvenation, Chinese leaders believe they must have the world's most powerful military. Mindjárt a végére érünk, viszont ha még nem tetted, ne felejts el feliratkozni, hiszen minden nap kerül ki új videó a csatornára, majd nyomd meg a kis harangommat is, hogy elsőként értesülj legújabb tartalmainkról. Első, az Amerikai Egyesült Államok. A világ egyetlen nemzete sem költ annyit országának védelmére, mint az USA. And it certainly spends more on its military budget than any other country does today. That's all pretty well known. But less well known is the fact that the US has around 800 military bases around the globe. Az ország éves költségvetése meghaladja a $700 milliárd, és az USA-é a világ harmadik legnagyobb hadserege. Az Egyesült Államok 6 fő szolgálati ágában jelenleg több mint 1 millió katona tevékenykedik, mindemellett Amerika 2019. decemberében létrejött aktív és független Space Force, vagyis az űrhaderő egyetlen tulajdonosa is. The reality is the battlefield is changing from planet Earth to space. This is the view of the Asian-Pacific theater. And the threat matrix in space is very different. It's congested, it's contested, and it's competitive. Ez annak ellenére igaz, hogy Amerika földrajzilag viszonylag elszigetelt a többi országtól a listánkon. Ez persze nem változtat az államok szuperhatalmi pozíciójának tényén, és azon, hogy fegyveres erőit a világ egyik legerősebbjének tekintik. So what exactly is the Army testing? And would the Iron Dome be enough to protect this U.S. territory, which is playing an increasingly important role in America's strategy to counter China? Van még olyan hadsereg, ami felfért volna a listánkra? Írjátok meg nekünk kommentben, nézzétek meg korábbi tartalmainkat is, és ha már itt vagytok, iratkozzatok fel a csatornára!